Sziasztok, Timi vagyok, és egy új kártyatrükköt fogtok tőlem látni. El is kezdem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 lap. Már van két paklink, másik paklingra nem lesz szükségünk, csak erre a két paklinkra. Nincs szükség ezt a két paklit. Emeljük valahol, egészen mindegy hol. Mondjuk itt. Így. Ha elemeltünk ezt a lapot, ezt a pár lapot, akkor húzunk fel egy lapot. Hoppá, ez pont egy ász, és látjuk ide, felfordítva, ez tök mindegy melyik lap. És a nézővel húzhatunk egy lapot, valamelyiket, mindegy, akárhonnan, mondjuk kihúzza ezt. Nem nézzek oda, csak hogy ne csaljak. Nem. És ezt a lapot valamelyik paklira erre vagy erre rá kell tennie. Mondjuk ezt választja, az én valamelyik paklimból valamelyiket rá kell tennie arra a paklira, amit ő kiválasztott. Mondjuk ezt rárakja. A paklit is, másik pakli ismét nem kell. És ezt az ászt, ami itt van, vagy akármi, amit húztak, azt rárakjuk vagy ide, vagy ide. Na most én ezt választom, rárakom ezt, és ezt így rá. Na most van 32 lapunk. Ezt a 32 lapot elkezdjük kétfelé osztani. Na most csak azt a paklit tartjuk meg, amiben van az ász, amit ugye felhúztunk, és benne van fejjel felfelé. Csak azt tartjuk meg, ezt is elosztjuk kettő felé. Így. Megnézem, melyikben van az ász, ebben. Akkor azt tartjuk meg. Megtartjuk, fölvesszük, és ezt is elosztjuk kétfelé még. Ezt is. És most felhúzunk egy olyan lapot, ami a tiétek volt. Na most. Kommentbe írjátok, ha nem a tiétek volt. És ennek a magyarázata tulajdonképpen semmi, mert ez egy önműködő trükk. Ha ugyanúgy csinálod, mint én, akkor semmi gond nem lesz, nagy hatás, és tetszünk az embereknek is, úgyhogy jó gyakorlást!